Na? Ó. Indítom? Robina. Az a tejhangot. Tejhangot ad, de már légy. Dámolból? Tej. Tej vagy ámol? Ámol. Ámol. Végigasztatom. Ennyi. Na, hely neked már. Várjál már. Amor, nem bírom ezt. Hallgass már! Hallgass meg! Na, Isten, beindítok most a csik. Golda! Kezd már légy szíves. Kussoljál már! Norbi. Norbi, ne szólj már bele, jó? Ó. Jó, jó, A jó. nuklán, De hallgass meg, nem nem indul. nuklán semmi mondjuk. Akkor jó csádás. Az igen. Hallgatok? Hallgatom, de jó hangosan. Várj, hadd indítson be, jó? Jó, jó. Jaj, csodál. Mit mondtam el neked? Hogy tudtam változni, hogy nem tudtam élni nélküle, hogy visziládok ki, hogy tudtam, hogy mit is mondtam el neked. Vártam rád még ha szerelem, hogy mit mondtam el neked én már, hogy tudtam minden újra fáj dolog, hogy ti néked szívem fáj, néked édesem. Most kamera. Hogy tudtam, hogy várok rád, hogy tudtam édesem, hogy tudtam, hogy mit mondtam el neked, hogy tudtam, vártam rád, édesem. Hát a felét, hogy akar. Drága, kedves Olgiszám, szeress engem, úgy tudsz már, hogy tudtam, vártam rád, édesem. Várjátok meg! Várjuk itt!